A VR-nál láttunk egy tier listet, pontosabban nem egyet, és megjött a kedvünk egy focis témába átültetni ezt, és az első vendégünk az Patesz, úgyhogy ennek megfelelően Manchester City-vel fogunk foglalkozni. Sokan hiányoltatok a Longford tartalmat, hát itt van. 50 játékos ez, vagy 52, úgyhogy lesz mit nézni. Jó étvágyat! Patesz, látod itt a képernyőn, S, A, B, C, D tírek vannak, Manchester City játékosokat kellene rangsorolni, és így a teljesítményt, meg a játékos karizmáját, a csapatra gyakorolt hatását nézni. Nyilván Csabi, ezt te, mint független rám még jobban meg fogod tudni oldani, te meg jobban képbe vagy a Citynek a történelmével, és a Csabit meg tudod győzni. Annyi, hogy a D alatt a Calvin Phillips kategóriát kihagytad. Alapvetően. Lehet, hogy a D lesz a Calvin Phillips. De majd erről még vitatkozunk. Az első játékosunk az Yaya Touré. S. Nekem nem lenne kérdés. Én is azt gondolom, egyértelmű. Iszonyatosan nagy legenda. És én a mai napig azt gondolom, hogy a Barcelonának az egyik legrosszabb átigazolási döntése volt az, hogy elengedték Yaya Tourét. Lehet, hogy abban a csapatban nem működött, de a képességei alapján egy óriás legenda az ember. Szenzációs játékos volt a Yaya. Aztán Pepe már nem jöttek ki később, de ott akkor már kicsit létszámfelettivé vált ilyen 2016-tól kezdve, de minden idők. Az a 13-14-es szezon. Azt kell gondolnunk, hogy minden, mert ugye a Citynek úgymond, tudom, ezt sokszor megkapott, de hogy a Citynek az a történelme, ahol a kimagasló csapat, sztárcsapatnak számítanak, az viszonylag rövid. Persze. Hogy az S-ben mennyi játékos pakoljon, mert nyilván az S ez egy olyan tír legyen, ahova Hát igen. az a krém kerül. Igen, de hát ő a City legendái közé tartozik. Abszolút. Jó, oké, egyetértünk. Szokrot állítottak neki. Vagy még nem, vagy még lehet nem. Egyébként megérdemli. Azt hiszem, de állítottak neki. Szerintem, hogy alulértékelt játékos egyébként. Tehát sokan elfelejtik. 13-14-es szezon 20 gólja volt a Premier League-ben. Oké, hogy abból 13 büntetőből, És milyen gólok. És milyen gólok. Menjünk át a következő játékosra, egy támadóra, a togói csuklós busz, Emmanuel Adebayor következő játékos. Már csak az arzenálos gólja miatt oda került B-be. Koront végig a pályán? Igen, hát ez Az eltiltás is kapott, nem? Ha a teljesítményét néznéd, hiszem. melyik tírbe raknád? Csabi? A teljesítmény alapján szerintem én egy B és C között valahol vacilálok. Vagy egy B vége, vagy egy C eleje. Én azt mondom, hogy C eleje. Szerintem C eleje, mert nála azért voltak jobb játékosok. Nem ő volt a megoldás, ott csatár. És a karizmája? Mert ugye mondta, hogy vagy a csapatra gyakorolt Hát hatása. akkor mondjuk B-re jön neki, kb. Hát nem tudom, B alja, C teteje. Én is. Én C elejét mondok. C eleje, én is egyébként C-t mondanék inkább. Te? Tudnál egyetérteni a C-vel? Teljes mértékben. De egyébként még mozoghatnak a játékosok Igen. időközben, hogyha úgy érezzük, hogy valaki nem a helyén van, akkor azt át tudjuk mozgatni. Azt meg jó viszonyítani hozzájuk, és akkor így lehet, hogy át tudjuk alakítani majd a tíreket. Hát Erling. Hát, holi. S. Muszáj S. Teljesítmény alapján egyébként S. Nyilván keveset volt ott, és hogyha most azt mondtam az előbb, hogy a City legendáit tesszük be, akkor még ez alapján nem tenném S-be, hanem A+++-ba. Citysként azt mondanád, hogy S. Mindenkit. Viszont azt ne felejtsük el, 53 meccs, 52 gól, vagy fordítva? 22-23-ban, igen. Tehát, hogy tehát rekordok. PL rekord. Érted? Tehát az nem olyan, hogy oda jössz, aztán megdöntöm, hanem ahhoz olyan teljesítmény kell, ami az S-tírt azért már valahol így nyalogatja. És elhozta a BL győzelmet is a Citynek lényegében. Attól függetlenül, hogy a fontosabb meccseken mindig éri ez a kritika, hogy nem akkora klács játékos. 5 gólja volt abban a szezonban a Lipcse ellen, Igen. a 8. döntőben. Ezt döntsétek el, én meg tudok barátkozni az S-sel is. Lehet, hogy majd visszamozgatjuk A elejére, de nálam azért A legteteje, mert még nincs elég ideje ott. Viszont elképesztő. Maga a teljesítménye az meg olyan, mint hogyha nem tudom, 10 évre lebontod, akkor is egy kiváló csatár átlagot kapsz. Hogyha most abba hagynál. Negyedik szezonja, harmadik aranycipőjét nyerheti a Premier League-ben, mondjuk ez tőle és az Igor Thiagótól is függ jelenleg, de én bemerem rakni. Menjen az S. Akkor és Touré elé vagy mögé? Oké. Én amúgy abba raktam volna, még Touré mögé. Én abba raktam volna még egyenlőre, de egyébként teljesen együtt tudok élni ezzel, olyan szempontból is, hogy teljesen jogosak voltak az indokok. A teljesítmény abszolút S vagy S+, még a karizmáját meg a Cityre gyakorolt hatását, bár amint mondtam is, hogy a BL meg nélkül nem valósul. Ő egy nagyon szerethető játékos szerintem. Abszolút. És én nagyon elnézem a rába. És vérprofi. És imádom benne, hogy ő, nekem a mentalitás az Cristiano. Az, hogy mindent alárendel a futballnak, és a teljesítményével ezt igazolja is egyébként. És vezér. Igen. Alfie, édesapja, Roy Keane ketté tett a karrierjét. És emiatt emlékezetes. Ja, amúgy igen. Ő egy teljesen jó kis
bal hátvéd volt. Én kíváncsi Volt voltam, de hogy emiatt emlékezett. Volt előtte a Leedsben is, de hogy neki ugye amiatt a csodálatos belépő miatt kellett visszavonulnia. Egy teljesen jó játékos, ami miatt úgy emlékezetes. Nagyjából igen, ami miatt emlékezetes, ahogy elmondtuk, az a belépő, illetve hogy hát Erlingnek az édesapukája. Igen. Csavi? Nagyjából ennyi. Nyilván keveset láttuk játszani, meg akkor az itt nem volt még akkor a fényben, de amiket így hallani róla, meg így, ha olvasgat valaki... Teljesen jó játékos volt. Én a C-be, tehát hogy mondjam, az akkori Cityben jónak számított, egy megbízható bal hátvéd, de alapvetően én azt gondolom, hogy ha a top futballt nézem, akkor egy C szintű játékos. Maximum. Okay. Akkor egy C-be húzzuk. Személyes kedvencem következik, Mario Balotelli. Én őt egyébként megmondom őszintén, ugye a City bajnokság megnyerésében Agüero gólján át, gólpassz. Én amúgy a Balotellit nagyon szerettem, szerintem ott felennyi agya van, akkor is nagyon buta lett volna, de ha kétszer ennyi agya van, akkor is nagyon buta lett volna. Akkor is nagyon buta lett volna, de akkor... Hát, ha felennyi agya van, akkor egy amőba bazd meg. De egyébként... Egy ilyen egysejtű. Nagyon sötét zöldszemű ostoros. Basszust, és rengeteg olyan megmozdulása van a karriere során is, amikor látjuk rajta, amit láttunk is benne, hogy amúgy mekkora spiller lehetett volna. Szerintem a korához viszonyítva, és a City felendülésében, ott, amikor elkezdődött a Citybe ez, én szerintem a teljesítménye az AB. Max B szerintem. Ráadásul abban a szezonban egy gólpassza van, ugye? Vagy az egész Cityben egy gólpassza van? Az az egy asszisztja. Oké. Amiatt már bekerül a B-be. Meg nyilván voltak, tehát róla szerintem inkább emlékszünk az olyan megmozdulásai, mint amikor a Norwich ellen bevállalja a labdát, vagy Why Always Me. Tehát, hogy ezekről jobban emlékszünk rá, mint a... És nem tudta, hogy miért cserélje, nem értette, amikor egy barátságos meccsen Amerikában Zidane cselből rúgta egy fordulásba 3-6. Tehát sokkal kevésbé emlékszel rá a clutch momentumai miatt, mint az ilyen fasságai miatt. Egy volt neki. A Milánban úgy inkább volt. Igen. B. Maximum B. Legyen B, de én amúgy arra raknám. Oda. De te elfogult vagy. Gareth Barry. Balotelli amúgy. Volt Balotelli is. Gareth Barry. Ő a zongoracipelőnek a megszemésítője. Talán van még egy, aki még inkább, de ő meg teljesen B lenne a Barry. Szerintem is egyetértünk maximálisan. Pont oda. Középre. Nagyon jó kis játékos. B mint Barry. Nagyon jó kis játékos volt, most már nem ő, neki van a legtöbb. Ne humorizálj, Poli. Most már nem neki van a legtöbb pályára lépése a Premier League-ben, mert azt a Milner elvette tőle. Egy teljesen jó kis játékos, Premier League standard. Igen. De bajnok volt 11-12. Ő egy ilyen stock játékos, akit bárhol be tudsz tenni. Bármelyik csapatba ezt a szintet fixen lehozza, és egy West Bromból nagyon fölfelé lóg neki, egy Citybe meg így beleolvad. Igen, ennyi. Jerome Boateng, és legyetek szívesek, nem a német válogatottba és a Bayern Münchenbe élő karrierjére gondolni, hanem a Citybe gyakoroltatását. Szerintem két kezünkön meg tudjuk számolni, hogy hány meccsen játszott ő. Körülbelül. Kíváncsi, hogy Timi van. Ami jó lenne egy élő chat, ilyenkor érdekes lenne, csak nem mondjuk akkorák, meg van 200 feliratkozónk is van, úgyhogy majd később. Hát Boateng... Én C-be raknám egyébként. C-be raknám, mert azért C-be, mert nem emlékezetes, tehát meg nem mondanám, hogy hány mérkőzéssel játszott. 1-2 pedig a D azok a bűzölgő játékosok. De én azt gondolom, hogy az Adebayor és az Alfie sokkal meghatározóbb, mint a Boateng. De biztos azért kerül a C-nek a... De hogyha összességében nézzük, akkor nem jobb játékosok, mint a Boateng. Jó, lehet, hogy az Tehát, hogy képességeiket tekintve, lehet, hogy nem volt... Én ezt értem, de a Citybe se volt olyan rossz a Boateng, hogy egy D legyen. Nem, tehát nem emlékezetes. Csak hogy tudjuk, hogy tök jó egyébként egy focis tiki-takatóra, tök jó az, hogy be tudod írni a Bayern City-hez őt, meg az egyik következő játékost is. Ez tök jó, de hogy azon kívül teljes mértékben. Jó, én amúgy D-t mondanék, de akkor ti C-t mondtak, tehát akkor ezzel vagyok szavazva. C. Lehet, hogy majd az Alfie felkerül a B-be. Oké. Wilfred Boni. Na, ő a D. Igen. Ez biztos. Kutyaszar. Viszont a Swansea-ba. Viszont a Swansea. Goes for Swansea. Mondjuk a Swansea-ba nekem Michu volt a kedvencem. Arra az egy szezonra. Hát az ő helyére jött a Michu. Ja. Együtt voltak? Már Michu 12-13. Szerintem együtt voltak. Voltak együtt egy évet. Igen, az 12-13-at. És a Michu, jól emlékszem, hogy volt a Nápolyban? Így van.
Így van. Akkor érkeztek meg igazán a Óriási. sérülései. Óriási. Szerencsétlenek Boni borzasztó volt. Tehát az egyik legrosszabb csatárigazolása a klubnak, és volt egy pár. Remélhetőleg látjuk itt még a listán mondjuk a Zsót vagy a Roque Santa Cruz, és akkor ők csatlakozhatnak a D-ben bele. Lehet, Hogy a hogy D-ben láthatjuk, hozzá. nem tudom még, nem irányítottam össze. Leforrázott Nico Carlos nevezünk. Én kedveltem. Én is. Szerintem ő egy átír. Mindenki szereti a Tevez-t Manchester kék oldalán, a vörösebbik felén már kevésbé, teljesen jogosan. Megnézzük a Baltert és a Berrit hozzájuk, hasonlítva Biztos, a Tevez jobb, vagy Jó. Minimum tehát nagyon fontos volt ő. A Átír? 11-12-ben az S Igen? az... Ez est nem adnám Nem, meg. az Ez a Yaya Touré Haaland mellé. Tehát az est, azt nagyon komoly kampány. De szerintem egy átír, mert egyébként... Aláírás ütök most a Bappé ellen a 40 milliót össze most reggel. 40 millió. Isten, hát ez óránként fölmegy 1 millióval kb. Oké, Tevez a Brahim Diaz. Ugye itt egy közös pont a Real és a City között. Én egyébként őt ilyen kiegészítő embernek tartom a Realba, és egyébként arra jó, de kíváncsi vagyok, hogy mint City is, a City. Cityben ugyanez volt kb. De Elmondja, mire emlékszem? Nagyon keveset játszott. Brahimból egy góljára, amikor rálőttek egy szabadrúgást, és így véletlenül fölugrott, és besarkazta a hosszúba. Erre az egy góljára emlékszem, és amúgy ennyi a Brahimos emlékeim a Cityből. Nem játszott sokat, nem is volt ott, tehát a felnőtt csapat közelében nem volt túl sokat, C vége. El lett adva utána a Milánba, ott egész jó volt. Itt nem sokat játszott, tehát igazából nem is tudom, hogy kihez lehetne hasonlítani a Brahimot, figyelj, C. Tehát igazából a C lesz az a gyűjtőhely, az olyan játékosok, akik nem alkottak maradandót, de Nem is botlábúak. hát nem Wilfried Bonik. Claudio Bravo. Szerintem ő egy érdekes kérdés lesz. Nem. D. Igen? Mindenképpen. Pont ezt akartam mondani. Hogy szerintem a Pep Guardiola első nagy merénylás. Az első szezonjában majdnem eladott egy United elleni győzelmet, kiállította magát a Barcelona ellen a BL-ben, és a szezon felénél a Willy Caballero lett a kapus. Majd utána lett megvéve nyáron az Ederson. Katasztrofális volt a Azért Bravo. City szurkolóként voltak nehéz időszakok, Claudio Bravo, Willy Caballero, azért ezeket látni a kapuba, ott remegett gyomrod, A bazdmeg. Caballero nem volt rossz, tehát ő tipikusan az a második számú Na jó, kapus. de nem ő a jó. különbségeit jelenti azért. Nem, de abban a szezonban jobb volt a Caballero, mint jó, Bravo. abszolút, sokkal volt. Katasztrofális volt a Ő Caballero. egy olyan kapus, mint mondjuk anno volt a Diego López, a Rába. Ja. Nagyjából. Azért Diego López. Diego López jó volt. Jó, Hasonlításnak igen, jó de hogy volt. érted, hogy a szinten... Persze. Jó volt a Caballero szeres. Oké, tehát akkor a Bravo D, Csabi, neked is D? D. Ja, azt Aha. hittem, hogy C-re fogjátok mondani, és akartam mondani, hogy azért gondoljuk át ezt jobban, de azért ti értetek a focitot. Jaj. Ezt visszautasítom. Szó. Így szerintem jó vagyunk bár egy pillanat. Jó lesz, most mit csinálsz már? Beigazítom azért. Minek? Képernyőn. Például nem nyomtam. Jók vagyunk. Oké. Következő játékosunk Joao Cancelo. B lesz. Én is azt gondolom. B lesz. Abban a másfél szezonban, amennyiben ő világklasszis volt, és a legjobb balhátvéd igazából a világon, ugye emlékezhetünk a sok külsős beadására, meg ő alapvetően nem balhátvéd volt. B. Mit hova tennéd? Barca miatába? Lejjebb tennéd? Nem, lehet, hogy Álvaro. Nem volt elég ideig ott, és nagyon-nagyon csúfos volt. Nem az volt utána. jobb a Cancelo, mint a Barry. Oké, értem a Barry. Lehet, Értem azt, hogy most akkor megint azt mondjátok, ugye, mint a képességnél Boateng. Mert ilyen alapon nekem van Boateng abszolút B. A Barry az a mértani közép lesz egyébként. Igen? Tehát ő lesz a mértani közepe az egésznek. A Barry Balotelli? Mondjuk jó Balotelli. Figyelj, adok neked egy másik perspektívát. Igen? Cancelo a B, Igen? Kyle Walker az A. A Barry elé mehet, de igazából majd a sorrendet azt összeállítjuk a végére, hogy hogyan helyezkednének el. Nem volt ott elég ideig sajnos, a 22-23-as szezonjának az első fele, az sírhatnékon volt tőle, miatta kaptunk ki a Liverpool ellen, a Fulham ellen kiállította magát, és ott is majdnem pontokat veszített a csapat. A Brentford elleni mérkőzésre tisztán emlékszem, az volt a VB előtti utolsó mérkőzés, ahol kikaptunk hazai pályán 2-1-re, mert a Joao Cancelo úgy gondolta, hogy úgy gondolta, majd utána a VB után összeveszett a Peppel, mert nem játszik, aztán el lett küldve a Bayernbe kölcsönbe, és Jó. tripla. Jó, oké. Meggyőztetek, abszolút. Nem, ez az nagyon túl lett volna, abszolút. Nigel de Jong, nekem az van meg, hogy a Csabi az úgy mágosan talpalta, mint a büdös kurva. Ahogy illik, nagyon szépen.
Szerintem a Barry mellé körülbelül. B. Talán. Megint ugyanaz az a C teteje, nem emlékszem annyira a Nigel de Jongra. Nekem az Adebayor jobban megvan a Cityben, mint a Nigel de Jong. Olyan tekintetben oké, nyilván, mert az Adebayor az rohant De nem 70 métert. a teljesítménye is. Tehát én tudom, hogy az Adebayor nem volt nem egy Haaland, de hogy önmagában a Nigel de Jong amúgy alapvetően is egy kicsit korlátott játékos volt, tehát egy ilyen, ahogy beszéltük az SBG-t, egy SBG-s Casemiro. Hát, Nagyon SBG-s. Akár igen. Jó, lehet C, ez lehet C, tehát mit lehet, mondasz? lehet kicsit úgy. én C-be raknám. C, ugye? C, C eleje. C eleje. Szerintem ide. Ott oké. Mondjuk látod az Alfival, na mindegy, majd összerakjuk. Azt mondja, összerakjuk, de amúgy szerintem a tírek között annyira ne elveszünk a részletekbe, legyen meg először Ja. faszán a tír, és akkor utána még esetleg. De már nagyon zavar, hogy nincs ott hol a Calvin Phillips. De mi kész? De Mikilis magához képest nem volt rossz a brigádban, vagy hát Játszott Bajnok. a Bayern. Az tök jó, igen. És az Atletico is. meg a Malagába is. Jó, Azt legalábbis. igen, jó, de Fanny Starroyal. Isco. Meg Isco, igen. A Fili Caballeroval is egyébként. Így van. Úgyhogy Amúgy ez egy jó maga volt. micsoda idők voltak, amikor Mangala de Mikilis középhátvéd duóval operálta a brigád. És akkor én hisztizek, hogy le kell ülnöm egy Real meccs elé. Ja. Mangala Demichelis nézett. A Mangala az rosszabb volt, mint a de Mikilis. Sokkal rosszabb. Jó, de még késznek találjunk be egy olyan, C. hogy... Aha. Igen? C. Szerintem Nem is volt. C. A D azok, akik floppok. Nem, a D-nek erősen nem. D-nek erősen nem. Azért mondom, a D az, amik floppok nagyon. A C az... Az ide Boateng elé akkor beférni, ugye? Igen. Ő legalább játszott. Jó. Csak néha minek. Edin Dzeko. Szerintem ő a... A képessége alapján az a baj, akkora, hogyha az egész karrierét nézem. Hogyha csak a City-set, akkor B eleje. Szerintem nagyon sokat segített a Citynek, hogy így. Nagyon. Amúgy Dzeko Ez nagyon hallatszani fog Ja. a mikrofonon. nagyon, nagyon problémás volt az, amikor a Dzeko távozott a... Hova a picsába távozott tőlünk? Rómába? Aha, valószínűleg Talán? ebből ment szerintem. Talán a Rómába távozott, el lett De adva, Schalkéba? és utána... Nem a Schalkéba most van. Jó, most, ja, Ő aha, most van tényleg. Schalkéba. Szóval Mikor... amikor... Talál volt a Schalkéba akkoriban. meg a Raúl előtte, ugye, Ja. ott együtt. Szóval, amikor a Dzeko el lett adva, akkor utána próbálta pótolni a klub őt a Stefan Jovetic-sel és az Álvaro Negredoval. A Jovetic az nem volt jó sajnos, bár nagyon szeretem. Negredónak meg volt egy jó szezonja, majd utána távozott, aztán később megbukott a Middlesbrough-ban, meg a hasonlók. Nem lehetett pótolni a Dzekót, nem tudták pótolni, nagyon fontos volt ő. Carlitosszal egy szinten alban. Szerintem Azt- abszolút. aha. Te B-t mondtál volna? Én B elejét, de én az A-val oké vagyok. Yes, az... Az elmúlt 10-15 évnek szerintem ő a legalul értékeltebb játékos. Amúgy igen. Ő, az Edin Dzeko az, akire az emberek azt hiszik, hogy az Olivier Giroud volt. Elmondom neked, hogy most néztem, hogy azt hiszem vagy annyi, vagy beállította a rekordját, vagy közel annyi gólya van, mint Ibrán. Ja, azt néztük. 400 Közel. gólja, 400 Nagyon gólja sok van. gól. Ibrán nagyon közel sok még gólja. az, de 400 gól felett van. akkor lehet, hogy nem őt néztem, lehet, hogy valami más. De mindegy, valami ilyen hasonló kaliberű játékosa egy szinten van géperába. Nem volt világklasszis a Dzeko Nem. sosem, de De- nagyon-nagyon magas szintet De jó képviselt. csatár fölött van. Egész Tehát a kor- jó és a világklasszis között. Tudod, ki volt nagyon jó? Még a Mandzukic, és ő is szerintem nagyon alul értékelt. Ő is ilyen big game player szerintem. Az mindenképpen. Fernandinho. Szerintem volt időszak, amikor a Premier League egyik legjobb védekező középpályása volt. Bőven. Kapitány is ráadásul. Fernandinho az szintén egyébként az alulértékelt kategóriába Igen. tartozik. Hát én azt hittem, hogy nála nem lesz jobb. 6-os ennél a klubnál sosem. Aztán Igen. jött a Rodri. Nagyon jó volt a Fernandinho. Rettenetesen jó volt. Igazából az Raktátok előre... S-be, tehát hogyha megnézed a... Igen. Igen? Igen. Fantasztikus igazolás a Shakhtar Donetskből S-be 2013-ban. menne. Szerintem mehet. Én pont ezért nem raknám se a Haalandot, se a Fernandinho-t az S-be. Miért? Vagy az S akkor a top. Az a nagy, nekem az, akinek, mert nekem a Haaland és a Fernandinho, a Haalandnak még a rövid az időszak, amióta ott van, amit beszéltünk, a Fernandinho-nak meg, amikor azt mondtuk, hogy a S-tier volt, a Premier League-ben all time, az egy olyan rövid időszak, hogy, és akkor azt hitti, hogy mondjam, már jó volt. Tudom, hogy sokat segített, mert nyilván egy játékos mindig segít, de a Yaya Touré az egy reformer volt a City-ben, tehát ő egy City legenda. Ő egy olyan S-tier, hogy a De teljesítménye Fernandinho is. és Fernandinho a is. karizmája is nekem S-tier. Fernandinho is az. Igen? Az. Azt csak keveset beszélünk róla, mert konkrétan olyan utána, látványos. utána érkezett, vagy nem utána érkezett, hanem mellé érkezett a Rodri. Nekem 3-4 játékos lenne maximum az S-tierben.
Jó, ha ebből indulunk ki, akkor nem lenne S-tier, akkor A lenne ő is, mint a Haaland, de ezt majd megokfejtjük. Jó, a 3 vagyunk, te is S-tier mondasz egyébként? Tehát pont az, hogy a Jaja alá raknám, de a Tevez fölé. És akkor az Akkor a válaszvonal. tehetjük az Tevez elé az A-ba, és akkor a Okés. Jaja alatt van, Tevez fölött van. De ez még mozoghat a végén. De a persze. szignifikáns különbséget nézzük ebbe. Egyetértek a Patesz, hogy a Tevez sose volt szerintem a Premier League legjobb csatára. A Fernandinho volt a Shell-posztján legjobb. Tegyük S-be. S végébe. Tegyük be. Ez ugye Jó, ezt majd változik. Ez figyelj, Okay. majd a komment szekció megmondja. Oké. Döntsétek el Fernandinho. Mind a 3 ember. Phil Foden. Jó, én most itt népszerűtlen leszek. Fodennek vannak nagyon jó meccsei, de szerintem, hogyha összességében nézzük az embert, én nem tenném magasabbra, mint Demichelis szintjére raknám. És azért nagyon magasan van a plafon, de azt a plafont egy szezonban 2-szer éri el. És amúgy, Az elmúlt 2-ben igen. Hát Az igen. a baj. De Nem, B-tier. Tipik B-tier játékos. De tudom, hogy alfelé hallasz. nem B-t mondanék B? szerintem. B B. tetteje. akkor legyen B. Legyen B. Mert az a helyzet, tehát, hogy ő nagyon fontos. Azt mondtad, hogy C? Persze. C eleje. Hát bazen, mennyit játszik? Nem játszik. jó. Hotték FC. Elviszi De a ott pénzt csak. A 23-24 szezon mindig előkerül vele kapcsolatban, akkor volt a Premier League szezonjának a legjobb játékosa, akkor ott van a 20-21-ben és 21-22-ben is nagyon fontos pillére volt annak a csapatnak, aminek egyébként nem volt csatára, mert 21-22-ben ő és a De Bruyne játszottak hamis 9-est, 20-21-ben meg a Gündogan, meg ő meg a De Bruyne játszották azt a posztot, mert fontos volt, azok nagyon jó szezonjai voltak. Balotelli mögélem. Én Balotelli elé raktam. Szerintem persze jobb volt, mint Balotelli. De azt mondod, hogy Demichelisnél rossz. Hát a Balotelli mit csinál a B-be? Ha most így ma belegondolok, Amúgy ez igen, a Miről Baló beszéltek? hát Balotelli szarba, az egy fos volt, hát most a Milánban jó De, volt, a de, hogy Cityben volt zsák szar. szar volt, Az Marci. Interben is jó volt. Ott is, de a Cityről beszélünk. Nem volt szar az. Hát Nem a volt szar. Baló szerintem... Az, hogy szar, az nagyon erős. Hát a Demichelis szarabb volt, mint a Balotelli. Nem Igen, jó de... játékos. Hát szerintem megnézni, Boninak meg Balotellinek hány gólja van a Cityben, hasonló. Dehogy is Nem, hasonló. a Balónak azért... Szerintem jobbak Dehogy. voltak. A Boninak borzasztó számai voltak. Dehogy is. Katasztrófai A számai Dzeko az abszolút, tehát az Balotelli, hogy szoktad? It's levels to it, you and I know. Jó, majd a végén ezt átveszik. Én addig Oké. ragaszkodom ahhoz, de akkor Jó. tessék. Nem, jó ott. Úgy. Na, Nem tudok, mit a csinálni. másikat húzd elő. Látod, a Tír se akarja. Jó, Látod? hát... A másikat De húzd Baló meg. előtt van. Úgy. Így. Na, és ezt, Vizsgálj, Gündogan. Ha azt mondjátok, hogy S lesz a pompon. én A++. Igen. A+. S. Az egyik legjobb igazolásunk valaha. A+. Ő volt Pepnek a legelső igazolása. A második visszajöveteléről ne beszéljünk, ez a tavalyi ez kicsikét borzasztóra sikerült, de az egyik legklatchabb játékos. Azt nem merem bemondani, hogy De valaha, az a baj, srácok, de a hogy Premier League-ben mindenképp. De volt olyan szinten, mint Fernandinho? A City-nek az Persze. impaktja? Igen? Persze. Ott alapvetően nagy kérdés volt a Gündoval kapcsolatban, amikor megjött, hogy a sérüléseivel mi lesz. Voltak ott remek teljesítmények, meg sérülések, aztán beépült ebbe a csapatba. Hát annál az elképesztő középpályánál, amikor még a David Silva, a De Bruyne, Fernandinho volt, abban nem fért be feltétlenül kezdőjátékosként. Nyilvánvalóan adja magát, hogy miért nem. Bocs, egy kedves szó. Próbálok a saját fejemben gondolkozni, Real Madrid. De például a Casemiro-t biztosan raknám A Casemiro én sem A raknám Benzemát estérbe. nem raknám estérbe. Én sem raknám, mert Benzemának volt Érted? egy Ja, Benzemának nagyon magas peak szezonja volt, de nagyon rövid időszak volt a peak. A Benzemával, vagy egy Carvalhal biztosan mennék estérbe, azért mert legenda. Hát Ott igen, belül. igazából az S is egy... A Casillas-szel nem mennék estérbe. A Casillas-szel nem mennék estérbe. Ez hotték amúgy, erről lehet vitázni. És figyelj, én az S-be rakok mindenkit, akinek legendás kiemelkedő teljesítményei vannak, és a legfontosabb játékosai voltak a klubnak. Igen, és mondjuk azt alá tudom írni, hogy Gündogannak nem ez a one season wonder, hogy volt egy peak szezonja, amikor megnyerték a BL-t és vége, hanem ő azért rendszeresen, hosszú éveken keresztül nagyon jó volt. Ahogy mondtam, az egyik legklatchabb játékos az elmúlt Jó, generációban. ő a City szurkoló, hallgassunk rá. 20-21-ben volt 15 plusz gólja a Premier League-ben, amikor nem volt csatár, akkor 21-22-ben egy személyben, hát a De Bruyne-vel, meg a Sterlinggel együtt, meg a Rodrival együtt megfordították az Aston Villa elleni utolsó mérkőzést, 2 gólja volt neki, akkor Jó, Clutch. Gündogan S. Oké. Hát. C.
Nekem. C. Nekem C. Joey Dehogy Hartnak C. három Premier League aranykesztyűje van. A. City A. történelmű. A. Hát nagyon Az kiegyensúlyozott. Edersonnal egymás mellett lennének Hát egyébként. kurva jó. Az én fejemben Ederson jobb kapus, mint Hart. Jó van. Képességben jobb, de amúgy szerintem Pont. ha a karizmát is nézzük. Pont egymás ellentétei egyébként. A Hart az borzasztó volt lábbal, viszont remek kapuvédő, Igen. az Ederson meg... Hát, Meg milyen gyors volt, amikor Rooney igen, ráütte és kiütött. igen. Joe Hart az... Csóhárta. Jó, akkor Szeretjük, tegyük és neki Bár kell... mondjuk te C-t mondtál. Én azért mondtam C-t, mert Lehet, Mert az a baj, mert az én fejemben úgy néz ki az összehasonlítás, hogy és most tudom, ez egy rossz megközelítés, mivel most a City-t értékeljük, csak az én fejemben úgy nézem, hogy Courtois, Casillas, Buffon, akkor Joe Hart Oda nem egy Jó, de C. City, csak... Igen, Szóval igen, nem hogy a tudom, City-t, igen. Hozott Most a akkor Real ellen. várjál. Ha csak a City-t nézed, meg tudod egyezni a B-vel? Hart, Ederson, Bravo, Caballero, Józá. Scott Carson lenne De az azért Ja, azt Scott akartam mondani, Carson. hogy Scott ha a Carson B-vel is. meg tudunk, vagy B-vel ki tudunk egyezni. Maradjon az A, mert, Akkor a A, nem, mert mi A-t mondtunk. Tehát maradjon az A azért, mert most így a City-t végigfuttattam a fejembe, ott így A, Scott Carson, azt mondtad? Scott Carson S lenne, mindenképpen Scott Carson a legjobb kapus a futball történetében. Két darab B-t nyert Gabriel Isztambulban. Jesus. Hány meccsen játszott? 3? Nem, mit tudom. Gabriel Jesus. Ott volt 2010, mit tudom én hány óta. Gabriel Jesus. Amúgy igen. De amúgy neki voltak jó meccsei. Gabi Nagyon Jesus, jó Gabi Jesus az mérteni közepe lesz megint Szerintem a B. is. Tehát ő az a srác, aki úgy mutatkozott be, hogy én azt hittem, hogy megvan a következő Agüero, majd utána rövidesen kiderült, hogy nem ő a következő Agüero, mert rettenetesen Üveglábú. konzisztens. Azt még hagyjuk is, nem konzisztens a kapu előtt, nem tudta hozni azokat a számokat, nem véletlenül távozott, az Arsenalban sem extra ott, mert nem ő a main man, tehát rá nem lehet építeni egy csapatnak a támadását. Vincent Kompany. A vízfejű. A vízfejű. Szerintem is S. És S és a Jájá elé kerülne. A Capitano. Ő a Sergio Ramos megfelelője a Citynek. Alfa és Omega. Én nem tudok ezzel vitatkozni, Kompany nálam is nem. Alfa és Omega. Kolarov. Szerintem ő is amúgy mérteni közép. Iszonyatosan brutál jó szabadrugásai voltak. Arra emlékszem róla, hogy olyan ballába van a csávónak, hogy ha lerakta 25-en belül a labdát, az életveszély. Viszont a védi munkájára nem nagyon emlékszem, hogy őszinte legyek. Az a helyzet, hogy balhátvédek terén, hogyha akarnánk egy ilyen all-time csapatot összeállítani, nagyon nagy bajban lennék a Cityvel kapcsolatban, meg ki a tökömet rakunk oda. Fishy. O'Reilly. O'Reilly. De úgy, hogy az O'Reillynek ez konkrétan a másfeledik szezonja összesen, és már arról beszélünk, hogy ha az O'Reillynek még lesz egy ilyen szezonja, vagy 2, akkor már oda kerül. Igen. A Kolarov lenne, én talán a Kolarovot választanám oda, de őt... Aki. Hát... Nekem ő Nekem nagyon nem A csak- nem csak nekem bal nagyon hátvéd A vagy volt. nagyon A vége, vagy B eleje. Akkor Nekem is teljesen. De én amúgy inkább vagyok a B felé. Én is a képességei miatt. Yeah, a Foden mögé. Ő is egy ilyen szolid játék, megbízható játékos, Nagyon, de sosem igen. nyújtott olyan extrát, ami... Messze nem volt a legjobb balhátvédje. Foden mögé. Foden mögé, mindegy, Ja. majd megoldjuk. Bocsánat. Így Nacho. Na, azt szerintem akkora D az meg, hogy nem tudom, Nem, amúgy a Nyíregyházas D. Cityben nem volt rossz az IH Nacho, tehát az volt egy, a Pep megérkezténél az IH Nachot preferálta az Agüero helyett, mert az Agüero nem akart védekezni. Ő nem jött vissza, az IH Nacho visszajött, volt gólja is a United elleni 2-1-es Vagy Jerome mérkőzésen. Boateng, az C-be van, akkor az így Nacho C. Az C biztos. A D azok a füstölgő borzalmak. Oda csak azok kerülnek. Az IH Nacho az nem volt... D. Figyelj, amúgy a Cityben nem volt rossz, utána a Leicesterben ott már kilóg a lóláb. Volt a Sevillában is kölcsönben, napi emlékeztető, volt ilyen is. Azt hiszem. Nem véletlenül ment vissza abból a kölcsönből. Borzasztó. Ott is Azt se nagy tudom, kölcsönbe vissza. azt se tudom, hol játszik. Ja, Celticbe játszik jelenleg. Tehát én azért raknám D-be, mert ahogy mondtam is, hogy így a képességeket is figyelem, és hogyha valaki ennyire szar a karrierje további részébe, annak valószínűleg ott valami kiadta abba egy Ja, de szezonba. most csak a City-t Igen. C oké. Jó. Gólt rúgott a United. Menjünk a C-vel oké Volt vagyok. rúgott a De hogy alfölé került volna, akkor én itt egy ilyen mondjuk rituális a öngyilkosságot Boateng elé végre raktam hajtok. szerintem Igen, City-ben. úgy Így fair. Oké. Calvin Phillips. Külön szint. Tudsz csinálni egy KP üzet? Jó, D vége. Pont az a monogramom is. Hát a Calvin Phillips az... Az a Lescott? Jó, oké, ez a Lescott, igen. Nem volt szép, Sebb helyes arcú. de én arra raknám. Szerintem Kompany után az egyik legmeghatározóbb védő. Ezért a figyelj majd. Az a Lescott az nagyon-nagyon jó pick lenne arra. Szerintem ő is ugyanaz, mint hát a Foden, nem tudom, figyelj, A alja, B teteje.
kb. A Lescott. Igen? Nagyon fontos, Lényegben. nagyon fontos játékos. Neked nem a? Lescott? Folytasd. Nagyon fontos játékos volt a Lescott, de abban a bajnoki csapatban az szerintem volt nagyon ő magas olyan neki. rossz, mert a Fodenokért megbeszéltük, hogy amikor magasan van, akkor nagyon magasan van. Volt a Lescott olyan alacsony, mint a Foden? Szerintem nem. Nem véletlenül lett ő később. Hát igazából pótolva lett viszonylag könnyen. Mangálával meg Demichélisszel például. Az nem volt pótlás. Persze, hogy nem. Szerintem az magas. Szerintem is. És Igen? a B az azért jó, mert szerintem méltani közép, egy ami Gareth Barryt lehoz. Jó, ami jó, még a felett is egyébként. Tehát a B szint az a jó, Nem értek egyet. kiemelkedő helyenként, de Azért B, Nekem nekem Lescott a kiegyensúlyozottsága miatt lenne egyébként. de bárhova berakod, onnan fölfelé lóg ki, viszont egy jó csapatba rakod, akkor ott eltűnik és elszürkül. És egy középszerű játékos. Tudod milyen? elfeledett De viszont... én abban korábban néztem, érted? Tehát most a Di Stefano sem tudod összehasonlítani a Ja, persze. Benzemával, de a saját maga korában Di Stefano az esti. Na, én ezt mondom, hogy abba a korban bármelyik másik Premier League csapatba átrakod, ami nem top 5, akkor onnan nagyon fölfelé lóg ki, viszont bármelyik top 5-ösbe szürke. Jó. Ez tudod milyen? Olyan, mint Nacho. Ha nem a Realba az játszik, Amúgy egyébként ez egy Az jó. jó. Oké, Kovácsics. City-s vagy Chelsea-s Kovácsics egyébként? Ha már csak magát nézzük, mert a Reálos Kovacsicsot inkább hagyjuk. Chelsea is. Chelsea-s, ugye? Szerintem is. Hát az helyzet, hogy a tavalyi szezon az annyira borzasztó volt, hogy a Kovácsics az top 3 játékos közt volt teljesítmény tekintetében, ami nagyon nagy probléma, mert neki is voltak bődületesen nagy hibái, rettenetesen sok. Egy nagyon jó középpályás a Kovácsics, csak egyrészt üveglábú, tehát ebben a szezonban szerintem van összesen 5 darab mérkőzése, nem véletlenül. Van egy viszonyítási alapunk. Ott van egy Hartunk, ott egy Dzeko és egy Tevez, illetve ott egy Lescott, Foden, Balotelli C. felállapok. C. Igen? C. Én azt mondtam volna, hogy B vége. Nem egy jó igazolás, egy ilyen felesleges igazolás. Még nem játszik. Te is azt mondod, C? Tehát azért, amikor meg kéne erősíteni egy tripla győztes csapatot, akkor azon a nyáron nem a Kovácsicsot, meg a Savignót kell leigazolni. Egyetértek. Laport. Emerik Laport. Szerintem Lescott neki, mellé. én is ezt gondolom. Szerintem neki voltak kiemelkedő meccsei. Abszolút. Azt nem értem, hogy utána miért kellett neki a Saudi Ligába Sokat volt sérült. játszania. Jó a sorrend kb. Lescott után? Teljesen jó. Úgy mellette valahol. Nagyon jó volt Jó. a Laport, Jó. szerettük. Pep nagyon jól használta. Sokat volt sérült, azt már azóta ő is elmondta, hogy megbánta, hogy Saudiba igazolt. Yeah. Maradhatott volna még a Citynél is. Benne több volt szerintem. Igen. Benne több volt, de igen, szerintem is B. Ebben teljesen ki tudunk egyezni. Frank Lampard szerintem nyilván a Chelsea legenda, de azért nem lehetett kihagyni minden Hát listából. volt egy fél szezont itt, mert eligazolt az MLS-be, a New York City FC-ben játszott, ami a City Football Group alá tartozó csapat. Ugye New York City-ben játszott? Aha, hogy játszott. New York City-ben játszott, és hát nyilván szünet volt a bajnokságban, és ezért kölcsön adták a Citynek, és a Chelsea-nek gólt is rúgott, és ez az egyetlen egy momentum, amire emlékszem belőle. Szerintem a Lampard még akkor sem volt rossz. Én a D-re semmiket nem raknám. Nem, de messze volt. A D az biztos, hogy nem, Ha csak Cityben nézzük, én azt mondom, Akkor hogy C teteje. B vége, C eleje. az ugyanaz. Adjuk meg neki egy C elejét. A Lampardot nem tudod C alá rakni sehogy, mert Nem. az ember annyira jó. Extra. Persze. De extra akkor már nyilvánvalóan C eleje. C eleje? Aha, C eleje. 800 éves volt már. Jó, oké. Nasri. Na, ha valaki beteg volt. Igen. Ha valakit imádtam. És most milyen dolog? Na igen, de már a Sevillában is az volt. Amikor meghízott 2 hét alatt 40 kilót. De már a Sevillában Nem is tudod az leülni. volt. Hát, Nasri, oké. Nasri nálam Attila. Hart mögé. Őszinte leszek. Hart mögé. Az ott, a Dzeko Hart Nasri, hogyha így alakul ki végül, az amúgy egy érdekes Szerintem is. Megyek veletek. egymást követő. Mert az alvas Most nagyon mehet. jó volt. Tehát ő az, hogy a képességei megvoltak arra, hogy S legyen, viszont soha nem tudta magába Ugye, kihozni akkor, azt. az is igaz, de akkoriban azért nem voltak feltétlenül olyan játékosok abban a csapatban, akivel ezt lehetett volna, tehát azért Hát Szilvával együtt játszott. jó. Aguiroval. Így nyilván, de az El Mago az egy másik szint. Volt, akivel együtt tudott játszani, de messze volt még az a brigád attól. Persze. Ami tök jó, hogy tenyereke vagy a Cityben. Mert hogy ez így most ebbe a tier listbe, nekünk vannak ezek a szubjektív megítéléseink, amiben nem látunk feltétlenül bele, mert ugye nyilván a City meccseket nem követünk mindent. Amúgy sokat néztünk, mert akkor a Premier League nagyon jó volt, és nagyon szerettük a Cityt. De én inkább a Balotelli korszaktól vagyok, de meg amúgy előtte is.
Jó volt. Na valahogy, hát figyelj, koromból adódóan valahogyan pótolni kellett. Ettől függetlenül bajba lennék, vagy bajba vagyok néha, hogy kiket hova kéne. Tehát Nigel de Jong az például az teljesen random. Érted? Ő az úszott az árral is, mint egy folyó. Már ez a következő. Riad. Nálam átír már ez. Biztos, hogy csak az a kérdés, hogy ki elé. Iszonyatosan jó volt a Citybe is. Szerintem már ez az átír eleje most, amikik ott van. Ahogy átjött a Leicesterből, Szerintem jobb volt, mint a Tevez. iszonyat jó volt. Vagy egy szint. Egy szint. Az a baj, hogy amit nála ki lehet emelni, egyéni szezon azért annyira sokat nem volt, mert azt hiszem 18 nyarán igazoltuk le, vagy Jó, igazad van. valahogy így. És emlékszem rá, hogy az elején nagyon utáltam, mert a Liverpool ellen kiadott egy büntetőt 0-0-nál az Anfielden. De Akkor kérdezek. hát nehéz. Kérdezek. Oh. Hartnál jobb? Értem, hogy a Hart meghatározó volt, de hogy a teljesítménye jobb. Mert szerintem... A 20-21-es Mahrez, a Ramadan Mahrez, a kesztyűvel az minden idők. Jó, én Meg azt mondom, 16-os. hogy én a Hát igen. Tevez Dzséko közé tudsz vele élni? Tevez Dzséko közé az alba? Jacko mögé raknám a Mahrezt. Dzséko mögé te? Már ezről beszélünk közé. Én Tevez elé raknám, az a baj. Tehát én az A legtetejére raknám, de menjen, figyelj, Akkor ez... Jó, az fél kettő között jó lesz. Jó lesz. lesz. És akkor mondjuk azt, hogy megnyugodjon elket, hogy majd amikor hazamész, Megnyugodjuk akkor ne ott. fordulj, Dzséko egy szint, jó? Tehát akkor így... Tehát ez csak így a Figyelj, úristen, látom a következőt. mangala. Szerintem ezt akkor durranthatjuk a D-ben, nem? Ez a csávó az első mérkőzésén, meg nem mondom, hogy ki ellen játszott már akkor a brigád, amikor le lett igazolva a Portóból. Világklasszisnak tűnt. Úgy voltunk vele, gyerekek, meg vagyunk. Utána, Ő volt a Valenciában is, ugye? ja, Evertonban is volt. Ja. Valahol, ezt nem tudom, hogy visszavonultam már valahol D? Portugáliába játszott. Mindenképpen D? katasztrofális volt a És a Mangala. Bravo mögé, Philips hely? Vagy Bravo, nem ide, Hú, hát Boni. figyelj, ott alul Az már lehet mindegy. akárkit, akárhova, mindegyik. Jön a... Neki ögé, jó? Oké. Börtönviselt játékosunk, Benjamin Mendy. Én úgy szerintem ő nagyobb ígéret volt ennél, ami kérdő. Hát jó, a csávó 3 évig nem játszhatott. Nem segített neki, hogy börtönbe kerül. Hát volt ugye ott egy kis, ezt a szót ezt nem lehet ezen a platformon kimondani, hogy mi miatt varták be, aztán kiderült, hogy ártatlan, nagyon Ja. szép. A Mendy, amikor nem volt börtönben, sem volt egy túlságosan kiemelkedő játékos. Tehát nem volt sokkal rosszabb a teljesítmény, amíg börtönbe volt, azt akarod mondani? Nem volt Jól gyengébb a indult. csapat akkor, amikor börtönben volt, mint amikor nem volt börtönben. Jól indult, nem vélet, figyelj, Maradt volna. a Benjamin Mendyért kidobtak, én nem is tudom, hogy mennyi volt, de nagyon drága volt, szerintem ilyen 60 millió körüli transferdíja Sokat volt, fizettek, nagyon sokat. drága volt a Monaco, Monacóból, ugye? és ő amúgy minden egyes szezonban eljátszotta azt, hogy az első hát inkább 1-2 hónapban, 2-t azt idézőjelben kell érteni, már amikor annyi volt, akkor remekül teljesített, majd megsérült. Utána megint visszatért, majd utána megint megsérült. Nem volt konzisztens a teljesítménye sem, tehát ő a sérülésé után egyre rosszabbul jött vissza, és nem véletlen volt az, hogy először a Fabian Delph volt balhátvéd, aztán a Zincsenkóból is balhátvéd lett, aztán a Cancelóból is balhátvéd lett. Mostanra már Pep az már megreálta azt, hogy a Jó. középpályásokból csinál balhátvédet. Értem. D. D. Nagyon rossz volt. Amúgy, Nagyon rossz igazolás. most így megvilágosodtam kicsit. A Fabian Delph, a Manchester City szurkolók Remzie. Mert hogy olyan magasra értékelték a Delphet, mint ahogy a Remzit az Arsenal szurkolók. Remzi az jobb játékos. mint Jó más. játékos volt a Remzi, de sosem volt azon a szinten szerintem, ahogy mondták, hogy hát a világ legjobb középpályása. Persze, hogy nem, de a Delph se. Én csipáztam a Delphet. Az a baj, hogy azért lett balhátvéd, Mert szar. mert nem volt jó egyébként középpályán, és hát kellett neki valahogy. Azt tudjátok Kreálni. mondani, hogy a Jerome Boateng a 8 meccsével, a Demichelis a szörnyű játékával, és a Zichanácsó, illetve Brahim Diaz kiegészítő szerepkörével jobb, mint a Benjamin Mendy. A Benjamin Mendyért, vagy akiket az előbb felsoroltál, értük nem fizettek 60 millió eurót. Ez a Tehát különbség. most a kontextus nézed. Persze, Ja, mert mint játékát. igazolás nagyon rossz. A teljesítménye az, Én nekem az azt elején mondom, nem volt C rossz, vége. utána Én C. a C vége adható, még abba De belemegyek. te mit mondanál, Csabi? Te D-t mondasz? Mert ez nekem Benjamin a... Mendyre? Őszinte legyek? Nem emlékszem rá. Nem emlékszem a csávóra. Mennyi meccse van? Nem tudom, 20? nincs
Szerintem szezononként volt maximum 20 meccse, ha egyáltalán. Hát sok meccs. Hát hány szezont volt ott? A börtönben számoljuk. 4. Ja, A börtönön kívül. 17, 18, Sokat 18, játszott. 19, 19, 20, 20, Meg ennek onnan is megvan, hogy azért a FIFA-ban használtuk. De és ez a fasz is állandóan sérült volt, nem? Na persze. sokat volt. Tehát azért mondom, Mindig. tehát hogy én nem emlékszem erre az emberre. Tehát, hogy én itt most hátra vonulnék, mert nekem az emlékeimben ez az ember konkrétan nincs meg, mint futballista. Csak annyi van meg belőle, hogy Monaco, City, sérülés, bekaszlizva. Lorian és Pogons Csesinben van jelenleg Igen. Lengyelországban. LND. James Milner. Miért nem B. közép nálam? B. Teljesen. Gareth Barryvel egy szint. Amúgy figyelj, az a két játékos amúgy pontosan ugyanaz szinte. Ja, a Milner szerintem jobb Szerintem játékos. Jobb, mint a Barry, de amúgy Amúgy, Ugyan. tehát a teherbírás, meg azt, hogy tényleg ő is az, hogy bárhova raktad, és lehozta ugyanazt. Tehát ő amúgy egy 10/7-es játékos, 10/6-7-es játékos volt mindenhol. de az a durva, Minden. hogy 10/6 hetes, úgyhogy 20 éves korától 38 éves koráig. Mindig. A Poolba is, a Citybe is, nagyon komoly. Nagyon. Álvaro Negredo. Az az egy Nekem- szezon. Nekem az neked Az az egy szezon. Álvaro, De ő inkább a Valenciából a Rózsa kedvencem. Fizér, Citybe is szerettem. Na. Nekem Az volt egy szezon. háttérképem, amikor ott a Negredo? kamerába, és így csókolgatjuk. Negredo nem volt rossz. Amúgy ő is B lesz, nem volt rossz. Ha jól Amúgy emlékszem, a B az Kajak, ha adható. jól emlékszem, Kajak egy szezonja volt. Egyetlen egy szezont játszott ott, 13-14. B? B. Én tudnék vele menni. B. Én is. Azt hittem, hogy Nem, B, az, B, oké. Nem volt rossz a Negredo, de... És hova rakjuk? Jesus mögé? Balotelli mögé? Azért Balotelli jó? Cancelo mögé. Cancelo mögé. Minden mögé? Na, az ott jó. Jó. Kb. Az lehet, hogy ezért lehet kapok majd. Nico O'Reilly. Ez most magas lesz, itt jön az elfogultság kapitány. Nem fog jönni. Én ebbe az emberbe, most aki követi a videóimat, azt tudja, én konkrétan szerelmes vagyok ebbe a csávóba, mondta egyszerűen neked? zseniális. Imádom. Csodás labdarúgó. De az a baj, hogy ahhoz, hogy magasan helyezzük el, ahhoz még nagyon korán van. Vele kapcsolatban igazából az Akkor előző D. szezonban, az előző szezonban lett integrálva a csapatba. Ő alapvetően egy középpályás, tehát 8-as meg 10-es játszott az akadémián. Hát most arra meg már bal hátvéd. A 8-as is el tudja játszani. Jó, de nagyon azért jól. behúzódik ő, mert följebb megy. Tehát Persze, azért nyilvánvalóan. használják, nagyon jó használják a hátvédet. És remekül van ő használva, és remekül teljesít ebben a szezonban. Young Player of the Year. Az nagyon magas lenne. Ugyanezt még. gondolom. Az nagyon Én magas ugyanezt lenne még. gondolom. B. Olyan rövid, olyan kicsi a merítés vele. Negredo B egy szezonnal, hogy Zsaran Boateng 8 meccsel C. Jó, akkor tegyük a Ne. Negredot a C. De amúgy tényleg Negredo C, Akkor tegyük a C tetejére Negredo a C. Negredot. Negredo C és ő B. Mert csak egy Az a baj, olyan kevés a merítés, ha Asensiót értékelted volna abba a szezonjában, Hát de ne olyan amikor mértékben, berobbant, akkor nagyon jó volt. Akkor magasra tettük volna. Ha most kéne értékelnem Asensiót így, hogy már látom, hogy milyen hosszú a szezonja, a védő Asensióról beszélek, akkor a C-nél nem kerülne nálam föl. Korán van még a Nichols. Korán van még. Foden mögé Úgy. biztos. Aha. Foden mögé? Foden mögé biztos. Fotel mögé. Úgy. Ki van ott mellett? A Nikó Kolarov. mellett? Kolarov. Hát még nála is mögötte, de mindegy, ez már csak szőrszálhasogatás. Oké. Michael Richards. Szerintem ő az, aki úgy van meg az embereknek, hogy jó. De nem, úgy nem jó. Szerintem ő C. A Maika, Fizikalitás az zseni. az Sérülékeny volt ő is nagyon. is, de amúgy azon kívül sem volt feltétlenül annyira extra. A Zabaleta az egy sokkal jobb Viszont nagyon nagy mint ő. forma. Igen. Azt látjuk a Ez nem, mint a Crouch. A problémám vele az, és ami miatt nem értem még mindig, hogy miért ő a klubnak a nagykövete. Ez egyik ikonja, úgy van kezelve. Hát azért az erős. De úgy van kezelve. Azt mondom, Úgy van kezelve, mert jó arc egyébként a Igen. csávó, csak... De hogy ezt mondom, hogy ez árnyalja be, szerintem aki nem követi úgy, mint te, vagy nincs benne annyira, vagy nem elég idős ahhoz, hogy látta is, mint mi, hogy van egy Te- élén képünk, szerintem ő sokkal magasabb értékelni a Michael Richardsot az elbeszélések alapján, meg ahogy most piedesztrára van emelve. Kiíró lapot kapott az EFC-be. Igen. Mire? Arra, hogy jó arc. De amúgy nem is az a problémám vele, nem az a problémám vele, hogy az ő személye van. Tehát az ő egy személyben a klubnak a
a nagykövete, legalábbis az egyik, hanem az, hogy ő amúgy nagyban tverkel az Arsenalnak, és sokszor elmondja a CBS-en, hogy ő amúgy nagyon szeretné, hogyha az Arsenal nyerne a Premier League, vagy valami ilyesmit mondott, most szóról nem fogom idézni, de a Joe Hart az 100-szor jobb választás lenne a nagykövetnek, és amúgy 100-szor jobb pandit is. A És Joe Joe Hart. játékos is volt. Teljesen. Hát a maga posztján teljes mértékben. Nekem Michael is ez nagyon jó indult, ez C. Kb. Szerintem is C. C. A Kovácsics. Kutyaütő nem volt. C-nek az elejére amúgy nagyjából mehet, aztán utána elment az Aston Villába, ott megbukott, kiestek a Csempóba. Ilyesmi. És Jack Rodwellről mi a vélemény? Rodwell, ő jön. Jack Rodwell. Nekem az D. Ez mindenféleképpen. Féltem, hogy itt volt egy Jack B-re Rodwell. vagy valami. Jack Rodwell borzasztó. Te nem emlékszel rá, azt mondtad. Nem ére sem emlékszem. Everton középpályás volt, és onnan igazoltuk. Aztán utána elment a Sunderlandbe. Katasztrofális volt a Jack Rodwell. Akkor durran csereg azt a D-t neki. Szörnyű. Szerintem Bonnie mögé. Mangalánál is rosszabb. Bravo-val egy Mondjuk a Mangala rosszabb, mint a Bravo, de mindegy. A bármi, Hát, mindegy, azt hagyjuk úgy, mindenki borzasztó. jó, egy sorunk van, ez innen már szerintem könnyebb lesz a dolog. Robinho. Szerintem maximum C vége. Hát, Én B-t mondom. nem volt feltétlenül. Nem volt amúgy rossz, és sokan vannak, akik miatta szerettek bele a klubba. Ez nem B. B-t adnék neki. Ő is börtönviselt Ez volt menni- később. ez menni Na, B-be. mehetünk B-be. Igen. És, Pilsen FC. de akkor rakjuk be ide Bárjé mögé, nem? Kb. ott De ő az csak... jó. Haló. Jó. Tehát Robinho akkor B végére került, itt pedig orvoslatok minden. Robin Dias következik. Én amúgy A végét megadnám neki. Mert neki a kiemelkedő szezonjai nagyon-nagyon jók Alba voltak. kerül. 2021-21-ben, Szerintem vagy nagyobb volt, meg a Jackonnál is. 2020-21-ben Premier League Player of the Year meg lett szavazva, most meg nem mondom, hogy a PFA-nél vagy a Premier League-nél, ugye ez két különböző. Oda kerül, az első 3 szezonja kiemelkedő, 23-24-ben már ott érezhető volt, hogy kilóg a lóláb, tavaly katasztrófa, idén sem extra, és már eljutottunk arra. Ez így oké, és már eljutottunk arra a pontra, hogy a klubnál kb. A 3. vagy 4. számú középhátvéd. Ez szomorú. Lírezán. Nekem az a baj, olyan szép emlékeim vannak vele kapcsolatban, is. és nem olyan jó játék. Nem volt olyan jó a Cityben, mint amennyire szépek nem az jó Ha volt. Escott és Laporte, meg Foden B, akkor Sané is lehet jobb, mint B. A Foden az lehet, hát nem tudom. Ha Nasri A, akkor a Sané is A. Ez biztos. A Igen. Sané 17-18 Young Player of the Year, szenzációs volt az összes szezonjában, majd aztán el akart menni a Bayernbe, csak hát a Bayernbe egy évvel később mehetett el, mert elszakadt a keresztszalagja. A Community Shielden, a Amúgy én Bayernben. az Sanéval tudok menni az A végével is, viszont én Hát a Foden hárs nagyon. akkor lehet, hogy a Lescottot is feloldanám az A végére. Hát akkor meg már Laportot is, meg a Fodent is. A Foden a B-be az úgy... Amúgy nem, amúgy nekem ez így lenne, hogy őszinte legyek. Tehát nekem ez amúgy így lenne. Így. Igen. És én ezt a kettőt mozítanám maximum följebb. Hát lehet a Foden. Majd a végén megnézzük. Majd a végén megnézem. Sané, akkor hol? Én A vége. aljára tenném. Bár lehet, hogy a Nasri... Hát az... Ez jó. Nehéz. Jó. Rocky Santa Cruz. A D-ben még ott van hely. Remélem a Joe is ott lesz. Nem látom a Joe-t. Joe is legalább olyan borzasztó. D. Remek csatár volt a Blackburnben. Mondjuk ide Benjamin menni mögé, jó? De igazából mindjárt egy szinten Teljesen. vannak. Jó, az Mindenki borzasztó. Szalics. Szerintem 10 meccse, ha egyáltalán van. Vagy ha volt. Mint a Boateng. Messze nem játszott csak. Akkor Boateng mellé Aha. kb. Azt adom. Ilyen. Ezzel meg vagyok. Nem emlékszem bármire, ami miatt. Ezzel amúgy én is tudok ilyen. Így. Az úgy És oké. akkor hol a Boateng? Ja, itt van. Akkor annyi egy. Igazából ők... Ja, de várj, Negredo az ezt mozdítsuk majd előre. Ja, hát mindenképp. Ide. Ja, nekem az jó volt. Oké. Scott Sinclair. Szintén D lesz. Nagyon sok volt a srácban, de messze nem volt extra. Még annyira sok lehetőséget sem kapott, ahogyan én emlékszem rá, de nem volt annyira borzasztó, mint a legtöbben. Ja, ugye a C végére, nem? Nem? D. Na, hát mint Igazolás. igazolás... Valamiért így az emlékeimben, de ez amúgy nem tudnám megindokolni. Nekem az emlékeimben. De Ez a nem baj, ezért nem hallgassunk lesz. rá, mert hogy nekünk az emlékeink miatt... Eleje?
Igen. Ő viszont azért közelebbről követi. Borzasztó igazolások egyike. Akkor Scott Sinclair D-be került, Raheem Sterling a következő játékosunk. Szerintem ő elfér az AVG-ben. Neki Igen? voltak nagyon jó szezonjai a Citybe. Nagyon 18-19-ben messzi számokat hozott. A Jog. A 19-20-asa volt az a szezon, ami egyénileg legkiemelkedőbb volt neki. A probléma ezzel az volt. Én most nagyon vakon voltam. Én most Sterlinget nagyon lejjebb értéket. Hát a Chelsea meg az Arsenalban szar is volt. Hát ott borzasztó volt, sőt a Feyenoordban sem jó most. A 19-20-asa volt a legkiemelkedőbb szezonja egyénileg. A probléma ezzel az volt, hogy ez beárnyékolta azt, hogy a Lyon ellen üres kapura fölé verte a BL negyeddöntőben. lesz, hát... Igen? Végében? Még a Diás elé is, sőt lehet, hogy a Mahrez előtt az Így egy... jó. Én már ezt azért magasabbra tenném. Sterlingnek jobbak a számai, már ez az jó Igen, futballista. szerintem is. Jó, ez egy szint körül. Kyle Walker. Na? Nekem? Esmi? Gondolom. Premier League történetének legjobb hátvédje, ebből nehezen engedek. Oké. Még akkor is, hogyha ott volt egy... Zabaleta, aki most jön. Zabaleta. Zabaleta is jobb. Vagy egy Neville, Gary Neville. Hát Zabaleta A? Zabaleta A tír? Ja, igen. Zabaleta Szerintem ő nem volt egy extrázó játékos, de amit kellett, azt nem Stabil magas volt. szinten. Stabil Szerintem volt. mindenki... Sallagmentesen. Tudod, miről emlékszik rá mindenki? Akkor Messi húzott neki egy akkora kötényt, hogy úgy csapta össze a bokájátba aznak, hogy Bakta Lóránt házán hallották ezt a csattanást. Biztos, hogy Hart mögé. Ide, ugye? Igen, a Nasri mögé is szerintem. Ami lehet ide. Igen, Lehet ide kéne. igen, az úgy oké. Képessége miatt oda. Az D. Aguero D. Aguero. D. Ha Kun annyit tett volna az egész klubban, hogy megrúgja a 93-20-as gólt, akkor is es lenne. Ez bárki rúgja, az klublegenda. Hát, hogy utána még ő tartja a gólrekordot a klubnál, még szerintem egy 3 évig kb. Aztán jön a Haaland. Szerintem ő első eleje. Mindenképp. Szerintem amúgy a legnagyobb ikonja a csapatnak. Vagy az én szememben. Második. Azt mondod? Második? Kompani nagyobb? Nem. De Bruyne. De Bruyne? De Bruyne. Igen? Bernardo. Szintén S. Ha. S. Ha. S. Szóval 10 éve ott van. 9 éve. Ha valamelyik Silva, akkor David Silvás. Mind a kettő. Az. Bernardonak ma a eleje. Mind a kettő. Jobb, mint a Tevez, de nem olyan jó, mint a Walker. És ezért lenne nekem a Gündogan. Én meg Mind a pont- klubban igazolás tekintetében szenzációs. Tehát az Mbappé után, a Monakósok után ő vitt ő hozta a legnagyobb karriert. Jó. Már De lehet, ez még amúgy talán még az ott jó kérdés, hogy Bernardo, Gündo, sőt még ott a Fernándi, ott azért lehetne. Nekem ez így néz neki egyébként, így. És én ezt a kettőt az alba nem a eleje. David Silva, ő nekem es. Ennyi. Easy, persze. El Mago. Vele kezdődött minden, ő volt az első nagy igazolás a Citynek, nem? Fú, ezt így már így meg nem mondom. Hát Én szerintem a valamiért Jájával nem együtt jöttek. Hogy ott kezdődött el a Citynek a felemelkedése. Abba a Nem a Citybe Kompany volt talán. Már a Kompany nem volt nagy igazolás, ő ott volt nagy igen. játékos. Az El Kompany az Mago. Anderlechtbe jött, nem? Igen. Anderlecht. De igen, de Vagy- hogy ő ott lett nagy. Anderlecht. Vagy a Hamburgból. Nem mindegy, egy szint. Meg nem mondom. Majdnem. De Bruyne, easy És es. hát ez a problémám, hogy most itt egy De Bruyne és egy Rodri, és több estérős játékosunk van, mint A. De ez nem baj. Hát ez nem baj, azért meg kurva jó a csapat. Kevin De Bruyne. S. Mindjárt vége a műsoridőnek. Hát figyelj, hogyha Aguero-ról... Tehát, ha Én arról Aguero-t eléraknám, Én is. Én nem. karizma miatt. Nem. De oké. Én nem De karizma ez miatt, is- én azért de raknám ez is Aguero-t, megengedi. azért raknám Aguero-t előre, mert Aguero volt az, akivel elindult Az így icebreaker. minden. Igen, akivel elindult minden. Szerintem az egy sokkal nehezebb és rosszabb életút, amit Aguero-nak kellett bejárnia. Ez így igaz. A De Bruyne egy már nagyon szépen épülő Citybe érkezett be, amit utána meghatározott, és ő lett kérdés nélkül a Mondjuk vezére. szerintem a De Bruyne meg ugye a Chelsea-s karrieri miatt leírva érkezett, Ja. és szerintem Ez igaz. a De Bruyne Az óriási angolok által. píkre. Óriási píkre. Az angolok által volt leírva, de a Wolfsburgban is a elképesztő legjobb volt. játékosa Abszolút. volt a Bundesligának. Hát aztán utána meg tudjuk, hogy mi történt. Ő a legjobb játékos a Oké, és klubnak akkor az valaha. utolsó, a Rodri, ugye az aranylabdás City játékos, az egyetlen aranylabdás City Nem. játékos. Volt még. Ki? George Weah.
George Bellnek volt fél éve. Játszott. Igen. Jó. A 21. század. Az egyetlen játékos, aki a klubnál nyerte meg. Igen, Így fogalmazunk igaz. így. Elnézést, tudatlansága nem. A beállt teljesen kimaradt. Rodri, esti gondolom. Mindenképp. Tehát, Szenzációs igazolás. De én David Silva mögé tenném amúgy. Biztos, hogy a David Silva mögé raktam. A David Silva nagyon alacsonyan van ott. A David Silva az azt adom. hát az, hogy a Kompany, vagy én a Jaja elé raknám, az ott egy Aha, másik ez kérdés. így jó vagyok. Azt ne basztassuk, hogy tíreken belül ki hova megy, azt nézzük át, hogy tíreken mozgatnánk-e, tehát ember, most az, hogy ő ide vagy ide való, az tök mindegy, hanem tíreket ugranak a játékosok, azt nézzük meg, és akkor utána zárjuk le, mert már mindjárt jó lenne. Sőt, lassan jó lenne vagyunk. Én a Boatenggel nem vagyok, én vele nem vagyok megbarátkozva egyedül. Mármint egy D-be raknád? Aha. Én a Boateng. A Boateng meg a Savic azok a játékosok, akik ennél a klubnál igazából semmit nem képviseltek. De nem is voltak kurva rossz. De nem volt volt a a Scott Sinclair D-be raktuk, akkor nekem a Boateng... De a Scott Sinclair az játszott és borzasztó volt. Okay. És a Mendy. A Mendy is játszott sajnos. És volt, amikor nagyon jó sokat volt. játszott, és meghatározó volt azért a posztján, és nem tudtak mégse odaadni senkit, csak a sérülése miatt. És egy Delphi játszott kényszerűségből, Igen, csak míg a Boateng nem fért be. Igen, csak eljutottunk utána arra a pontra, hogy azok a játékosok játszottak helyette is, amikor egészséges volt. Hát Mint a Zinchenko, mint a Delph, aztán utána a Cancelo. Jó, de az Zinchenko, tehát például akik akkor játszottak, azok abszolút nekem C. Érted? Ja, hát vagy És a akár Boateng ez pont azért D. Mert még fiatal volt, és még nem játszott. Jó, nem játszott. fair. Oda rakhatjuk a Savicékhoz is, csak oda én a D-be azokat a játékosokat szerettem volna rakni, akik borzasztó átigazolások voltak. Jó, Csabi, te mit mondnál? Te marad, hagynál C-be a Boatenget? Nekem ott oké. Ja, akkor maradjon. Jó. Írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek hogy néz neki ez a lista. Így De igazából aki ezen változtatna, az csak egyszer nem ért a futballhoz. Én az estire egy picit lenyúlnék, de amúgy összességében én is elégedett vagyok abszolút. támogatom. Patesz, köszönjük szépen, hogy itt voltál. Én köszönöm, és hogy itt voltam. köszönjük a szakértelmet a Cityvel kapcsolatban, mert azért azt mondhatjuk, hogy Bármikor. köszönjük szépen. Ti meg iratkozzatok fel a csatornára, és írjátok meg kommentbe, hogy tetszett, és melyik csapat legyen a következő, illetve hogy milyen vendégeket hívjunk meg még.